Sziasztok, én Balogh Zsófi vagyok, és a Rudasfürdőből jelentkezem kicsit rendhagyó módon, rendhagyó öltözékben. Azért vagyok itt, hogy beszélgessek a Női Nap törzsvendégeivel. Nemrég úgy döntött a fürdő vezetése, hogy lerövidíti ezeknek a szeparált napoknak az idejét. A férfiak számára ugye 4 nap áll rendelkezésre a Rudasban, a nők számára pedig 1, a keddi nap, és ezentúl nem egész nap lehetnek ezek a szeparált napok, hanem reggel 6-tól 10 óra 45-ig, tehát csak a délelőtti órákban, ami nagyon sok nőnek problémát okoz, és ez az utolsó ilyen női nap az országban egyébként. Ennek a kultúráját szeretnék őrizni, fenntartani, gondozni, és kérni a fürdő vezetőségét arra, hogy ne szűnjön meg ilyen formában a teljes női nap, és ne korlátozzák le. Hallgassátok most meg őket, hogy mit mondanak, miért fontos ez. Mesélj kérlek, hogy mióta jársz ide, miért fontos neked a női nap? Én a barátnőm kérésére elkezdtem rendszeresen járni 10 éve ide a Rudasba. 18 éve járok a gyógyfürdőkbe, a Rudasfürdőbe. 2 éve járok ide. Hát legalább 5-6 éve. Volt Szovjetunióból, jöttem 69 óta 7 élet, magyar vagyok már, és ide Rudasban már megszoktam, legalább 30 éve járok. Azért egészséges vagyok mai napig, és szeretnék ezt fenntartani tovább. Nekem nagyon jó tesz, hát 79 éves vagyok, tessék gondolni azért. Egész hosszú idő relaxálok, tornázom, sok barátnő van itt, jó érzem magamat. Zsigmondi kártyával rendelkezem, úgyhogy nagy becsapásnak tartom ezt, hogy lerövidítettek az idő, pénzbe is, mivel nyugdíjas vagyok, úgyhogy szeretnék rendbe hozni ezt a dolgot. Nekem fáj a hátam, ez a legfontosabb, amiért ide járok, mert időnként ez segít, enyhíti a fájdalmat. És hát én nem tudom, így ha összevont napok lesznek, én nem hiszem, hogy annyit tudnék lenni itt, amennyit szeretnék. Szerintem nagyon fontos a női nap azért, mert nők egymás közben vagyunk szégyellősek, és teljesen másképp engedjük el magunkat, nem kell viselkedni, nem kell egymást figyelni, és teljesen más energiákat hozunk be a fürdőbe, úgyhogy nekem ez nagyon-nagyon segít abban, hogy ellazuljak, kikapcsoljak, kizárjam a külvilágot, és ez máshol nagyon nehéz. A maga víz nagyon jó hatással. Most is jövök a telekről, agyon dolgozott a kezem, és ez a termálvíz nagyon jó hatással van a kezemre. Ez az egészségünkről szól. Hát nem arról, hogy most itt, jaj, de jó, itt fetrengek egyet a vízbe, már bocsánat. Hát ez engem, 68 éves vagyok. Nem bírnám ezt az 5 unoka Anemtől utazást, mert nagyon jó. Tehát az a pillanat már rá hangolódás, tehát ezt ne rabolják el, könyörgöm. És miért nem szeretnél koedukált napra menni? Miért a női nap? Mert nem kell szédelni a férfiaktól, hogy nézett ki, mert nem vagyok fiatal, és nem zavar ezek a nézések, a férfi nézések. A barátnőmmel járunk ketten, és próbálkoztunk eljönni decemberben, amikor koedukált a társaság. Nem élveztük, megmondom őszintén, a nők csendesek, kedvesek. És miért fontos neked ez a közösség, aki ide jár? Hát ez egy olyan közösség, ez meg kis család alakul. Ugye így osztunk valami életi tapasztalatokkal, ugye aki vannak a bölcsebb hölgyek, akitől fontos velük beszélni, mert te is másképpen nézed a világra, szóval ez egy ilyen tényleg, ez egy ilyen testi meg lelki relaxáció, igen. Ha vannak is máshonnan, más körül, más helyiségből, más nemzetiségűek, velük is megértetjük magunkat, bár én nem tudok se angolul, semmiféle nyelven, csak magyarul, de nagyon szerető társaság van itt, egy ilyen rendes mag van itt, egy ilyen törzsvendéggárda alakult ki, akiről mindent tudunk már szinte, és figyelemmel kísérjük a testi-lelki életüket, hiányoznak, ha nem látjuk őket. Я хочу представиться, меня зовут Ирина Малышева. Меня сюда привели мои друзья. Когда мы открыли Рудаш, это было 20 лет назад. И мы были счастливы узнать, что еще есть вторник, такой женский день, когда мы пришли и мы наслаждаемся этим. Здравствуйте, меня зовут Лори Витта, я из России.
Хожу сюда с 21 года. Мне очень нравится женский день, потому что здесь здорово, когда одни женщины, и все очень классно. Я Воронович Валентина. Я из Украины, но живу в Будапеште уже 15 лет. И вот эти все 15 лет я пользуюсь услугами Рудаш купальни. Очень много у нас теперь стало друзей цыганских женщин, которые тоже не могут ходить в купальне, где рядом мужчины. Они здесь тоже чувствуют себя совершенно свободными. Очень много у нас сирийских девушек, которые тоже ходят только сюда именно потому, что их культура не позволяет находиться рядом с mужчинами. Việt Nam New York màu dùng, đèn lắc màu dầu sagon. Nan lông van ếch nói cho bột, mà nem ít hơi min đen hết, kết đen ở cho bột. Số cột eda duyên ni azinue nó mới ở chắc. Kilan ora to tisanet ora utanakiti piheni. Én nagyon szeretem ez, mikor Noé nap, és 20 vagy biztos 20 év ide minden kedden. Hát én fürdőkbe járok 18 éves korom óta, a Királyba a Covid után kezdtem el járni. Nekem van egy kislányom, aki pont 2020-ban született. Én magában a gyógyfürdő rendszerbe, tehát ebbe az egész budai oldalba 40 éve járok. Anyukám pár éve jár velem, ő 82 éves. Mi vidékről járunk, tehát nekünk sajnos ez a hétfői, vagy a keddi délelőtti nap semmiképpen nem lesz jó. Nem csak nekünk, szerintem gyakorlatilag a nők 95%-ának ez nem fog működni. Rudas keddeket azt talán 2022, ahogy már lehetett a Covid-ban jönni, akkor én jöttem. Tulajdonképpen ezek mentették meg itt a szülés utáni és a Covid lezárások utáni mentális épségemet. Sziasztok, jó napot kívánok! Vámos Veronika vagyok. 1972-ben születtem, és táncművészből, tánctanárból és koreográfusból jövök. Tehát az emberi test, mint olyan, az nekem egyrészt alapanyag, másrészt a megtisztítása, az egy ritus. Én Új-Zélandon élek, és amikor hazérkezem, akkor általában itt kezdem a női napon, itt találkozom a barátnőimmel, és itt csatlakozunk egymáshoz újra, és ezzel a rituáléval megyek vissza Új-Zélandra is. Szurdi Éva vagyok, 76 éves, és 18 éves korom óta járok női fürdőbe Budapesten. Hi, my name is Diana. I'm from Ukraine and I live 3 years in Budapest, and I very often on Tuesday I comes here to Rudas. I like this day because there is no man. It's like a women's circle. És a gyógyvíz meg én nagyon fontosnak tartom, de igazából itt tudom élvezni. Tehát, hogyha elmegyek egy közös fürdőbe, az se rossz, de itt tényleg relaxálok. Szóval, hogy ez nem csak a mi generációnak, hanem ez ilyen öröklött dolog. És egyébként nekem a barátaim is szoktak járni, őket én vontam be. Amikor ellazulni jövök, amikor testileg lemeztelenedek, akkor lelkileg is. És nagyon jól esik, amikor nem kell feszengenem, és nem kell azon görcsölnöm, hogy most kinéz és hogyan, és miért. Az egyéb fürdőkben, ahol vegyes nap van, ott egyszerűen megvan ez a nemiség, jelen van ez a nemiség. Férfiak, nők, és hogyha én elmegyek a Lukácsba egyedül, lehet, hogy már rég nem voltam, de amikor még jártam, akkor egyszerűen a nem tudom, hanyadik, nem tudom, egy ponton a fürdőzésem során odajön egy férfi, és megkérdezi, hogy vagy. Ezt a szabadságot én úgy érzem, vagy úgy élem meg most, hogy sokkal inkább megtapasztalhatom egy kizárólag női közegben, mint egy mindenféle neműben. Eleinte édesanyámmal kezdtem ide járni ilyen csajos napok keretein belül, azóta mindig járok, és most például extra kivettem a mai napot, mert szülőnapom van, és szerettem volna nyugalomban, intimitásban és ilyen békeszigete gyanánt itt a Rudasban eltölteni a mai napot. Én körülbelül 10 éve járok ide, csak kedden,
Szakmai szempontból is, meg saját magam miatt is. Szakmai szempontból az azt jelenti, hogy szerintem úgy évente 200 külföldit hozok ide, csak a női napra. Tehát ha nem lesz női nap, akkor én őket nem fogom idehozni, az biztos. Én az első női napon itt voltam, és azóta abszolút rendszeresen járok. Szerintem egy nagyon jó női közösség van itt. Én nem csak a Rudasba járok, de pontosan tudom, hogy miért jó a Rudas női napra járni. Tehát szoktam járni a Lukácsba, szoktam járni a Palatinusra, de azt gondolom, hogy meg kell különböztetni azt, hogy ez itt egy török fürdő, és igenis ez egy extra dolog, hogy egy női napon tudok itt abszolút felszabadultan, és igen, pucéran fürdőzni, amit mondjuk az utóbbi időben már kezdenek ugye nagyon tiltani. Nem értem miért, mert ez egyébként nem csak Magyarországon van így, hanem akár ugye Isztambulban, Marokkóban vagy Japánban egy onsenben, sőt bármelyik már magyarországi szaunavilágban is ugye fürdőruha nélküli a fürdőzés. Ez egy női tér, ilyenből nincs sok, úgy általában a világban, de Budapesten talán még kevésbé. Van a női börtön, meg a zárda, meg a Rudas. Tehát, hogy nem kérdeznek meg minket, miért kérdeznének. Utolsó pillanatban én a sajtóból értesültem. Hát sokként ért a mai nap, mert én csak megkérdeztem kedvesen, hogy na, sokan vannak-e, amire a válasz az volt, hogy igen, mivel ez az utolsó nap, az utolsó nőnap, amit meglepődtem, mert semmilyen információt nem láttam erről. És úgy gondolom, hogy az élményfürdők és a gyógyfürdők a magyar kultúra és a közösség fontos része, és ez egyre jobban kezd megszűnni a turista profitorientáltság miatt. Ugye hát a csütörtököt elvették, akkor maradt a kedd, már ezt is elfogadtuk, gyakorlatilag az augusztus meg az advent az már koedukált. Nagyon sokszor találkozom azzal, hogy se nők, se férfiak nem igazán tudják ezt a női napot hova tenni, és hogy szeretném eloszlatni, ez nem egy ilyen fura, anakronisztikus szekta, amelyik az utolsó ilyen fura előjogait védi. Ez nem, ez a szeparált fürdőzés, tehát a női és férfi napok, az volt a tradicionális fürdőzési mód nagyon-nagyon sokáig, nem 200 évvel ezelőtt, 25 évvel ezelőtt is a budapesti gyógyfürdők többségében. És ez talán mint kapott hagyományt, mint valakik által létrehozott épület és hagyomány, ezt nagyon tisztességes lenne megőrizni, és nagyon, nagyon méltó is lenne a városhoz. Én ezt bárhol elmesélem, hogy ilyet csinálok, akkor neki azért akar jönni Magyarországra, hogy ezt kipróbálja, mert ezt annyira ritkán lehet csinálni. Persze vannak női szaunák és férfi szaunák, de hogy egy ilyen fürdőben a nők fürdőzhessenek női körben, ez szerintem világon egyedülálló. Semmilyen kommunikáció nincs a BGH vezetése részéről. Abszolút egy ilyen parancsuralmi rendszerben működnek a dolgok, ahol így késztények elé vagyunk állítva, tehát nem is kommunikálnak a törzsvendégekkel, pedig itt azért több száz törzsvendégről beszélünk, sőt, hogyha férfiakkal közösen nézzük, akkor biztos, hogy ezres a létszám. Gyakorlatilag véletlenül vettük észre az interneten, hogy ez megtörténik, pár nappal ugye ezelőtt posztolták, tehát tulajdonképpen a hatályba lépés volt egy héttel. És ez sajnos az elmúlt 5-10 évben egy nagyon jellemző magatartás volt a vezetőség részéről, hogy egész egyszerűen ignorálja és figyelmen kívül hagyja a törzsvendégeit, és csak a, nem tudom, profit, turisták, ki a fontosabb. Én nem tudom ezt elfogadni, hogy egy bármilyen vállalkozás megteheti azt, hogy a törzsvendégeit tulajdonképpen nem kiemelten kezeli, hanem abszolút háttérbe szorítja és figyelmen kívül hagyja. Hát én azt érzem, hogy globálisan csökken a nők fontosságának és jólétének a szerepe, vagy a fontossága, és ezért szerintem nagyon fontos, hogy legyenek ilyen napok, és eddig is hátrányban voltunk a férfiakkal szemben, mert ugye nekünk csak egy nap járt a Rudasban, nekik 4, és ez volt így az utolsó remény, ahol így el lehetett bújni nőként Budapesten, akár télen, akár nyáron. A fürdőkultúra Budapesten több sebből is vérzik, mert vidéken például akik helyiek, ők kedvezményt kapnak, Budapesten ilyen nincs, ugyanannyit kell fizetni a turistáknak és a helyieknek. Például édesanyám már nem is jár Budapesten fürdőbe itt emiatt, mert a nyugdíjából nem jön ki. Tehát, hogy egy kis jó indulatot, egy kis együttműködést, együttgondolkodást a városnak a vezetőivel, akár a vezérigazgató asszonnyal, akiket nem nagyon érezzük vendégpártinak,
talán a Vitézi Dávid, aki azért a város, meg a polgármester, a főpolgármester úr talán megérti azt, hogy tehát tényleg ez olyan dolog, hogy persze a kultúra sok minden szempontjából nem éri meg, tehát nem egy nagy biznisz, de ennek van egy ilyen egészségügyi kultúra hatása is. I come from China and I love this activity. I was very regret if this being cancelled. I think that's the same for lots of our Chinese women, because we have a group. We come to meet each other every week on the Ladies' Day. I'm from England, but I live in America, in New York. Have you ever, during your travels, seen a place like this? Or? No, I've never seen a place like this. I mean, I've traveled all over the world, but I've never seen just such a beautiful environment that's so like a time capsule, like going back in time. When did you hear about the change in the opening hours? I only just heard today when I couldn't believe it. Yeah, it just seems like such a shame and so strange to deprive this community of such a kind of sacred part of their week. Én lengyel vagyok, 30 éve, pont most szeptemberben nap mint nap ünnepelem azt, hogy 30 éve vagyok Budapesten. Reggel nem jöhetek, mert gyerekeket el kell készíteni a suliba, kaját, meg ilyesmit, utána én 8-ra megyek dolgozni, fél 5-ig dolgozom. Akkor nekem ez ennyi. És ha még lenne Budapesten máskor lehetőség arra, hogy mehessek valahova, ekkor se örülnék, mert Rudas a kedvencem, de oké. De így, hogy már egyáltalán nincs ez a lehetőség sehol, az megmondom őszintén, nem is tudom elképzelni. Plusz én úgy igazából itt a Rudásban, a női napokon először úgy igazából megéreztem teljes testemmel, lelkemmel, hogy mit jelent az, hogy női energia, meg női hatalom. Mi ennek köszönhetőnek, hogy ide járhassunk a női közösségbe, itt felszipontjuk ezt az energiát, utána ezt továbbadjuk. Én bármeddig elmegyek ebbe a Gentbe, engem nem érdekel, hogy kinek az ötlete, kinek nem az ötlete. Ez a termálvíz, ami alattunk van, ez a miénk is. Ha úgy gondolják, hogy nem fér bele a Keddina, akkor én tőlem rombolják le az egészet, és legyen egy szabad tér, ahol van egy kis tabacska, és akkor én oda fogok járni. Vagy nem tudom. Úgyhogy kérjük szépen, ne vegyétek el ezt a keddi napot. Ez nekünk jár. A férfiaknak is van, értek én mindent, de mi ezt nagyon szeretnénk megtartani. Imádunk, hogy ne történni a női napot. Igen, ne legyen történni a női nap. Это очень сегодня грустный день для нас, потому что я действительно плакала с утра, и будем мы плакать сегодня еще. Но не хочется верить, что мы теряем этот женский день, потому что вторник заканчивался, а мы уже ожидали следующее, что мы снова будем в нашей любимой купальне Рудаш, где не будет мужчин, где будем только мы. Legalább szerintem a nők megérdemlik legalább azt, hogy egy kicsit törődjenek velük, mert mondom, hogy csak ránézni a beosztásra, mi, hogy van ez nyitva, meg kinek hogy, akkor egyértelmű, hogy ez nagyon irántuk egy nagy diszkrimináció. Én úgy érzem, engemet ez nagyon bánt. Mert ez nem is arányilag megcsináltak, hogy férfiak, nők, hogy mindenki tudjon élvezni, hanem nekünk csak annyit dobtak, hogy csendben maradjátok, talán ennyi. Azt kérem, jöjjön, aki ezért emiatt dönt így, az jöjjön ide egy bugyogóba, egy lepedébe, és próbálja ki, mert ezek nem is tudják, hogy milyen, akik döntenek. Legyenek tekintettel ránk a lakosokra is. Én nagyon-nagyon szeretném, hogyha nem csak, hogy megmaradna a kedd, hanem beszaporodna mondjuk még egy nap a nők részére, és hogy hétvége a turizmus rendben van. És hogy azt mondják, hogy ugye 3 évig tart ez az időszak, ön reménykedik abban, hogy visszaadják a teljes napot, ha most elveszik, és csak fél napra csökken? 3 év, hát most nézzen rám, hány éves vagyok, meg a keddenként a nyugdíjasok döntő hányada hány éves. Hát most 3 évbe gondolkozzunk mi, amikor mi itt akarunk gyógyulni. Hát nekünk ez most lényeges, hogy ez így legyen. Ez a helyszín egy spirituálisan is fontos helyszín, történelmileg is fontos helyszín, és ha elvennék, akkor szerintem nagyon negatívan hatna a nőknek, és nincsen hiánypótlás. Tehát
azt gondolom, hogy ha el is venne valaki bármit, akkor úgy érdemes, hogy helyette kínálnak, de szerintem ebből a fürdőből csak egy van. Sajnos mostanában azt tapasztalja az ember, hogy minden intézkedés erőből születik. Nagyon kérünk mindenkit, hogy ez a döntés ne erőből szülessen, hallgassák meg az embereket, a vendégeknek a kívánságait. Nekünk ez nagyon-nagyon fontos. Fontos a közösség. Tényleg annyira elmagányosodik az ember, ahogy öregszik. Már nem mozdul ki, már nem megy el. És ide eljövünk, és figyelünk egymásra, és meghallgatjuk egymást, és ez nagyon-nagyon fontos dolog mindenkinek. Ezért fontos nekünk. Eljött a 8 óra, vége lett a Rudasban az utolsó teljes női napnak, legalábbis 3 évre, a tájékoztatás szerint. Azt kell, hogy mondjam, hogy reggel 9-től esti 8-ig forgatva és megismerve ezeket a nőket, hát én olyan élményekkel lettem gazdagabb, amikre nagyon sokáig emlékezni fogok. Olyan odaadással és nagyvonalúsággal fogadtak engem ezek a nők, amit elképzelni sem tudtam volna a nap elején, és nagyon-nagyon szomorú vagyok attól, hogy így kellett megismernem, emiatt kell itt megismernem ezt a közösséget, és hogy mostantól igazából ez a közösség ebben a formában egy kicsit szét fog hullani, és nem lesz a nők nagy részének lehetősége arra, hogy találkozzon ezen a keddi napon. Én remélem, hogy meghallják azok a döntéshozók, akiknek ebben szavuk van, azt, amit ezek a nők mondanak, hogy ez nekik miért fontos, és nem csak nekik miért fontos, de az egész fürdőkultúránknak miért fontos, a magyar kultúrának miért fontos, és egyébként a nők kultúrájának miért fontos.